Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban finom tepertőt fogunk elkészíteni. Ugye van két réteg a társadalomnak, egyik rétege szereti, másik rétege nem. Tehát sokaknál elég megosztó étel a tepertő, mert úgy vannak vele, hogy sokan, hogy hájat ők nem esznek, meg minden. Mi például nagyon szeretjük. De gondolom még főleg akik nézik ezt a videót, azért nézik, mert ők szeretik a tepertőt. Na mindegy. Ugye a tepertő készítésének nincs olyan nagyon sok módja, elkészítési módja, viszont például más-más részekből lehet csinálni a tepertőt. Na meg viszont más-más tájegységenként nem biztos, hogy ismerik. Tehát oké, kis hazánkban például ismerik a tepertőt, de lehet, hogy két országgal arrébb megyünk, ott már nem ismerik. Hát ha nézik ezt a videót, és akkor meg fogják ismerni. De például kis hazánkon belül is, ugye én a keleti részen nőttem fel, keleti részen élek. Egyik nővérem például Zala megyébe lakik, és keveset egyszer sós fehér szalonnát a henteseknél, én csak nézek, hogy az mi. Mert arra fele nem biztos, hogy annyian ismerik. Na mindegy, ez csak egy ilyen kis érdekességképpen említettem meg. Most gyorsan megmutatjuk a hozzávalókat, ezt az egy-két alapdolgot, és akkor utána mondjuk, hogy fogjuk elkészíteni. Ugye itt a tányéron láthattatok topaszalonnát, én abból készítem a tepertőt. Hogy miért? Mert én szeretem, ha egy kicsit húsos a tepertő, és ebből is kellő mennyiségű zsírt fogunk kinyerni. Van, aki például csak hasalja szalonnából szokta csinálni, van, aki például hát vagy vászalonna, ugye a sertésnek a nyaka. Én is még például régebben vettem én is nyakszalonnát, ami jó vastag volt, enyhén húsos, az is tökéletes volt. Most megbeszéltem a hentessel, hogy ha tud, akkor hozzon már nekem letisztítottok a szalonnát. Ugye egyik videóban ígértem még meg ezt a tepertő bemutatását. Van fent a csatornákon egy olyan videó, amikor abát vagy abárolt tokaszalonnát készítünk, paprikakrémmel, meg jófokhagymáson. Ugye az abárolt, semmi különbség nincs a kettő között, valaki így mondja, van, aki úgy, ezt is ugye lehet tájegységekbe bontani, hogy ki hogy mondja. Na mindegy, tehát ezt is lehet csinálni akár többféle szalonnából. Például valamikor én csináltam például a sertés combjának a borításával, vagy akár lapocka borításával, azt is felkockáztam, és akkor kisütöttem. Na de most ezzel dolgozunk, ezzel a tokaszalonnával. Gondolkoztam, hogy ebből a 3 kilóból 1 kilót meghagyok, hogy csinálok majd megint paprikászalonnát, de inkább mind a 3 kiló hagy menjen bele a fazékba, és akkor kisütjük az egészet. Ugye itt nem nagyon kell előkészülni, esetleg annyit csinálunk, hogyha bőrös részén érzünk egy kis szőrt, akkor azt lekapadik egy jó éles késsel, mindjárt nagyjából megmutatjuk, hogy szoktuk csinálni, és utána kockázhatjuk is össze. Na, ha ezekkel meg vagyunk, utána jövünk vissza. Na, akkor láthattátok, hogy a kis rajtam alatt szőröket kicsit lekapargattuk. Ugye mondtam, hogy fel fogjuk kockázni. Na, itt is például megosztanak az embereknek a véleményei, vagy megosztik az emberek véleménye. Van, aki például erre nagyon icipicire kockázza fel, de ugye mire abból kisül még a zsír, az összemegy, tehát ilyen egész kicsi darabokat fog kapni, van, aki azt szereti. Akkor van, aki például ilyen nagyokra vágja fel, például egy kártyalap nagyságú darabokra, van, aki úgy szereti. Én próbálom majd a kettő közt megcsinálni, ugye ez az arany középút, ahogy néha mondani szoktam, illetve azokon is megosztanak még a vélemények, hogy bőrös legyen a tepertő, vagy bőrös. Én személy szerint szeretem, hogyha ropog a bőre, jó ropogósta megsül, felhújagosodik, szóval én bőrösen fogom csinálni. De aki persze szeretné, vegyen bőr nélküli, zsíradékot, zsírnak való, és akkor megcsinálja bőr nélkül. És még amiről nem tettem említést, a tej. Ugye a legvégén, mikor már a nagy zsírt átszűrtük ebbe a zsíros bönömbe, ami lehet, hogy idősebb, mint én amúgy, ha a nagy zsírt átszűrtük, utána szép fokozatosan
ezt kb. 3 centiliter tej, ezt hozzá fogjuk aragolni szép fokozatosan a tepertőhöz. Ettől lesz szép omlós, és nagyon szép színe lesz tőle, majd meglátjátok a végén. Ugye célszerű olyan edénybe vagy fazékba csinálni, melyikben kevésbé tud letapadni, de azért én a biztonság kedvéért egy kis zsíradékot teszek alá. Van, aki például egy kis vizet szokott alá önteni, én maradok a zsírnál, egy kis zsírt felolvasztok, és akkor mehet bele a felkockázott tepertő. Na, akkor kezdjük el! Na akkor bekapcsoltuk a tűzhelyt, ugye láthattátok, beletettük a zsírt, és még annyit el szeretnék mondani, hogy ugye mi villanytűzhelyt használunk, de a 9-es fokozatból egy olyan 4-es, 5-ös körülit használunk végig, tehát az elejétől a végéig. Nem kezdjük el felforralni, először aztán levinni, hanem végig bekapcsoljuk egy 5-ös fokozatra, és azon megy végig. Ugye aki gáztűzhelyet használ, közepes lángon használja. Na, ennyi, amit még el szerettem volna mondani, illetve még az, hogy mikor beletesszük a tepertőt, még el nem kezdi kiengedni a zsírját, gyakran megkavarjuk, nehogy letapadjon. Ugye elvileg tapadásmentes, meg zsír is van alatta, de biztosan biztos, sokszor kavargassuk meg, és akkor biztos, hogy nem fog letapadni. Na akkor tegyük bele a szalonnát, és akkor kezdjük sütni. Csináljuk meg a tepertőt. Akkor láthattátok, hogy beletettük a szalonnát, a felkockázott dokaszalonnát. Ugye épp hogy csak belefér, de majd meglátjátok a végén, hogy össze fog ez esni. Na és akkor, amit mondtam, hogy kavargatni, mivel ugye ha nem kavargatjuk, az alja az oda tapadhat, meg hamarabb megsül, mint a teteje, tehát próbáljuk meg egyenletesen sütni a darabkákat. Ebben a nagy melegben megszomjaztunk, de mivel sajnos a tej kell a tepertő végéhez, így akkor marad egy korsó sör. Kedves egészségeteknek, köszönjük, hogy most is minket néztek. Az eddigi feliratkozóknak köszönjük a bizalmat. Aki nem tette, kattintson és iratkozzon fel, és akkor értesítést kap, hogyha megint valami finomságot csinálunk, és már TikTokon is elérhetőek vagyunk, nem csak Facebookon, meg Instagramon is. Keressetek fel, ha gondoljátok, és akkor most meg készítsük el ezt a finom tepertőt. Kedves egészségeteknek! Láthattátok, hogy már kezdünk elérni arra a pontra, mikor engedi ki magából a zsírt, ilyenkor vigyázni kell, kavargatni kell, mert könnyen össze tud ragadni, ezáltal könnyen oda tud tapadni az edénynek az aljára is. Kavargassuk minél többször, és akkor nem fog letapadni, engedi ki közben magából a zsírt, és akkor a végén egy nagyon szép finom tepertőt fognak kapni. Ugye már kezdi a színét is megkapni, egy még kell szépen barnulni, de vigyázzunk, oda ne égjen. Láthattátok, hogy most már mennyi zsírt kiengedett a szalonna, ugye szépen elkezdett barnulni a külseje, ugye a belső az még tele van zsírral, még annak is át kell sülnie, és ugye láttátok, hogy
mennyire összement, veszett a térfogatából, és ezek után még jobban fog veszíteni, majd még jobban összemennek, ugye engedi ki magából a zsírt, és ezáltal kisebbek lesznek maga a tepeltődarabok. Ezért vártam én az elején egy picit nagyobb kockákra, hogy mikor kisül a zsír, akkor is azért egy körülbelül ilyen kockákat lehessen kapni, mondjuk ez megmutatva nem olyan, nem úgy adja vissza az arányokat, majd a végén úgy is meglátjátok. Na de most már nem kell olyan nagyon sokszor kavarni, most már nem tud letapadni, de azért még néha-néha kavarjunk el nyugodtan, még elsülött magának, vigyázzatok megint csak a felcsapódó zsírral, mert könnyen ki tud fröccsenni. A bőre is elkezdett hólyagosodni, én szerintem a végén egy nagyszerű eredményt kapunk, de majd meglátjuk. Akkor eljutottunk odáig, hogy nagyon szép felett a tepertőnknek, ugye kiengedte magából a zsírt. Ezután azt fogjuk csinálni, hogy amennyi zsírt most tudunk, leszedünk róla, belemerjük a bőrönbe, ugye a szűrőn keresztül, és utána már, amikor csak minimális zsír marad rajta, hozzáadjuk a tejet. Ezt a 3 centiliter tejet körülbelül 2-3 részletbe fogjuk hozzáadni, és próbáljuk meg úgy csinálni, hogy ahogy beleöntjük, akkor egyből le is fedjük, hogy ne csapjon nagyon szét. Mert ugye így nagyon elkezd csapkodni majd a zsír. De majd mindjárt látjátok a videóban, hogy csinálom, és akkor próbálhatjátok úgy csinálni. Akkor el is készültünk a tepertővel, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye direkt így forgattam össze, hogy lássátok, hogy a bőr is milyen szép hólyagos lett, és nincs megégve, nem nyers, nem tocsog a zsírban. Valaki szokott még olyat csinálni, hogy mikor szedik ki a tepertőt, krumplinyomóval még összenyomkodja egy kicsit, hogy a maradék zsír az kijöjjön belőle. Én nem vagyok a híve, én így szeretem, kész. Ebből a 3 kg tokából kaptunk körülbelül összesen olyan 1 kg tepertőt, 80 dek 1 kg tepertőt, meg hát egy olyan jó 1 kilónyi zsír biztos. Majd ha megdermed, majd azt is belevágom a videóba, hogy milyen szépen kifehéredett, milyen szép fehér lett. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztás és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. És most már a TikTokra is gyártjuk a videókat, oda is nyomjatok egy követés, illetve egy megosztásra gondoljátok. Köszönjük szépen! Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek valami finomságot, de addig is vigyázzatok magatokra és minden jót! Sziasztok!